Van egy mondat, amit Magyarországon évek óta hallunk, hogy az orosz olajról és gázról nem lehet leválni, mert földrajz, fizika, vezeték, nincsen tengerünk, nincs alternatíva. Ez a mondat jól hangzik, mert egyszerű, csak közben nem igaz ebben a formában. Nem egyetlen gombnyomással lehet leválni, de igenis vannak rövid, közép és hosszú távú útvonalak Magyarország számára. És ha nem is holnap reggel, de 2-5 éves távlatban nagyon is meg lehetne csinálni, vagy az elmúlt 4 évben meg lehetett volna csinálni. A vita nem arról szól, hogy egy szárazföldi ország számára ez könnyű-e. Nem könnyű. A vita arról szól, hogy lehetséges-e. Mert ha lehetséges, akkor a valódi kérdés már nem az, hogy van-e más út, hanem az, hogy miért nem tettük meg időben a szükséges lépéseket. Az IMF 2025-ös tanulmánya szerint Magyarország 2024-ben még mindig rendkívül sérülékeny volt. A gázfogyasztás 74%-a, az olajfogyasztás 86%-a Oroszországból jött, miközben az ország nyilvánvalóan magas importfüggésű és alacsony forrás diverzifikációjú. Az IMF egyenesen azt írja, hogy Magyarország az Európai Unió egyik legsérülékenyebb gazdasága energia oldalon, és kifejezetten gyorsabb diverzifikációt, energiahatékonyságot és mélyebb regionális integrációt javasol. Kezdjük az alapokkal. A magyar éves gázkereslet nagyjából 8 milliárd köbméter körül mozog. Az OSW 2024-ben, 2023-as bázison 8,5 milliárd köbmétert írt, a Reuters 25-ben 8 milliárd körüli éves igénnyel számolt. A hazai termelés 2024-ben körülbelül 1,9 milliárd köbméter volt, tehát a fogyasztásnak nagyjából 5-öde, 6-oda belföldről jön. A többit pedig behozatalból, importból kell fedezni. Az olajnál a hazai kitermelés 2024-ben átlépte az 1 millió tonnát, ami fontos, de messze nem elég a teljes magyar igényhez képest. Vagyis a kiinduló pont az, hogy Magyarország még mindig importőr. Csak nem mindegy, egy forrásból importál-e, vagy többből. A magyar rendszer fő sebezhetősége nem csak az, hogy sokat importálunk, hanem az is, hogy egyszerre támaszkodik túl erősen a rendszer kevés útvonalra. A gáz esetében az IMF szerint a fő sérülékenységi pontok a Turk Stream Szerbia út és az osztrák-horvát kapcsolatok korlátozott rugalmassága. Az olajnál pedig az, hogy a rendszer évekig a barátság kőolajvezetékre és az orosz Urals típusú nyersolajra optimalizálódott. Ez azt jelenti, hogy ha egyetlen csővel vagy egyetlen beszállítóval történik valami, az egész rendszer azonnal ideges lesz. A diverzifikáció igazi értelme tehát nem ideológiai, hanem egyszerű. Ne egyetlen útvonaltól függjön az ország működése. Nézzük meg Csehország példáját, szárazföldi ország, nincsen tengere, hagyományosan erősen függött az orosz olajtól és gáztól. Mégis 2025-re megszüntette az orosz olajfüggőséget, és a cseh energiadiplomácia szerint gyakorlatilag kivezette az orosz vezetékes gázfüggést is. Nyilvánvalóan ez nem varázslatból történt, hanem több egymásra épülő döntésből. A csehek a gázoldalon 2022 után rotterdami LNG kapacitást béreltek, megerősítették a tárolói biztonságot, hozzáférést tartottak fenn norvég és algériai forrásokhoz, és úgy készültek a 2025 elejei ukrajnai tranzitleállásra, hogy amikor az megtörtént, gyakorlatilag nem ütötte meg őket. A cseh energiaügyi megbízott ezt úgy fogalmazta meg. Mi 2022-ben megtettük a szükséges lépéseket. Az olajnál még látványosabb a példa. A cseh állami MERO a TAL Plus projekttel megnövelte a Triestből nyugati irányból érkező TAL IKL rendszer kapacitását, így 2025 áprilisára Csehország teljesen függetlenné vált az orosz olajtól. A projekt költségét a MERO 1,3-1,6 milliárd cseh koronára becsülte, ami a saját megadott 25 koronás árfolyammal számolva nagyjából 52-64 millió euró. Ha új tárolók is kellettek volna, ez 92 millió euróig nőhetett volna. A megvalósítás ideje körülbelül 25 hónap volt. A TAL Plus után a Csehország számára rendelkezésre álló kapacitás 8 millió tonnára nőtt, ami fedezi a teljes éves cseh olajigényt. Ez a példa azért is fontos, mert bizonyítja, hogy egy szárazföldi ország nem azért marad örökre orosz olajon, mert földrajzilag el van ítelve rá, hanem azért, mert nem építi ki időben az alternatívát. Nézzük meg Ausztria leckéjét. Még a későn ébredők is tudnak irányt váltani. Ausztria jó példa arra, hogy még egy sokáig erősen orosz függő ország is képes alternatívákat felépíteni.
A Reuters 2024 májusában arról írt, hogy Ausztria akkor még az Európai Unió leginkább orosz gázra támaszkodó országa volt. Egy DIW tanulmány szerint az éves felhasználásban az orosz gáz aránya 95% körül volt. De közben már dolgoztak az alternatívákon. Az osztrák szabályozó és az OMV szerint rendelkezésre álltak olaszországi és németországi alternatív importutak. Az OMV-nek volt hozzáférése norvég és osztrák saját termeléshez, valamint a rotterdami Gate LNG terminálhoz, illetve az európai piacokhoz és szállítási kapacitásokhoz. A fordulópont akkor jött, amikor a Gazprom és az OMV viszonya 2024 végén gyakorlatilag egyik napról a másikra szétesett. A Reuters szerint ezzel megszakadt az OMV és a Gazprom több mint 50 éves közvetlen kapcsolata. Ausztria nem omlott össze. Sőt, Bécs városi energia cége, a Wien Energie már 2024. szeptemberében bejelentette, hogy 2025-ben teljesen kivezeti az orosz gázt, és ügyfeleit, erőműveit és távfűtését teljesen nem orosz gázból látja el. Ez azért is fontos, mert azt mutatja, még ha az országos rendszer bonyolult is, a legnagyobb fogyasztói csoportok külön is tudnak diverzifikálni. A magyar kormány érve, hogy nincs alternatíva, Ausztria esetében sem bizonyult igaznak. A helyes mondat itt is az. Lehet, hogy az alternatíva drágább, lehet, hogy bonyolultabb, lehet, hogy igényel szervezést, de létezik. Ha most nem elméletben, hanem holnaptól nézzük az olajat, Magyarország számára az első számú alternatíva az Adria vezeték, vagyis a horvátországi Omišalj felől jövő tengeri nyersolaj. Az Európai Bizottság 2026. februárjában is ezt nevezte meg a legfontosabb alternatív útvonalként a Druzsba kiesésekor. A CSD és a CREA 2025-ös nagy jelentése még tovább ment. Szerintük az Adria képes fedezni a magyar és szlovák szükségletet is, és a MOL csoport finomítói technikailag képesek nem orosz olajat feldolgozni. Ez azért is kulcsmondat, mert teljesen szembe megy azzal a narratívával, hogy itt valami fizikailag lehetetlen dologról lenne szó. A MOL szerint az Adria ma legfeljebb 2 szárazföldi finomító igényének körülbelül 80%-át tudja ellátni, és ehhez is magasabb technikai és logisztikai kockázat társul. A horvát fél és több elemző viszont azt állítja, hogy a rendszerben több van, és ezeket hosszabb, stabil tesztekkel lehetne bizonyítani. A műszaki helyzet ma már nem az, hogy a magyar és szlovák finomítók csak orosz olajat tudnak kezelni, hanem az, hogy az átállás még nincsen teljesen befejezve. A Reutersnek a MOL 2024 őszén azt mondta, hogy a két finomító már most is képes nagyjából 30-40%-os arányban nem orosz eredetű nyersolajat is feldolgozni. A teljes átálláshoz pedig több mint 20 külön projekt fut. Ezek között nem csak klasszikus finomítói módosítások vannak, hanem kapcsolódó logisztika megerősítése, további tárolókapacitások, keverési és minőségkezelési megoldások, valamint olyan infrastruktúra, amely lehetővé teszi, hogy többféle, eltérő tulajdonságú nyersolajból stabil finomítói receptúra álljon össze. A cél az, hogy a Duna és a Slovnaft finomító ne egyetlen típusú optimalizált rendszerként működjön, hanem rugalmasabban tudjon nem orosz eredetű olajfajtákat fogadni az Adria vezetéken keresztül. Hosszú távú szállítási szerződéssel megtámasztva. És itt jön a pénz kérdése. A CSD CREA és az erre épülő összefoglaló szerint a diszkontált orosz olaj a MOL-nak átlagosan 47,3 millió euró havi megtakarítást hozott a nem orosz Adrián keresztül hozott olajhoz képest. Évesítve ez nagyjából 567,6 millió euró plusz költség lenne, ha ezt a kedvezményt feladnák. Ez nagyon közel áll ahhoz, amit a MOL vezetése mond. Szerintük a teljes orosz olajkivezetés évi 500-600 millió dollár többletköltséget jelentene, vagyis a kettő nagyságrendileg ugyanazt mondja. Az olajleválásnál a fő teher nem a vezeték, hanem a drágább, nem orosz beszerzés és logisztika. De ki kell itt is mondanunk, hogy ez nem lehetetlen, hanem csak drágább. És ha figyelembe vesszük azt is, hogy az elmúlt 4 évben volt lehetőség arra, hogy a MOL erre felkészüljön, akkor kevés kifogást tudunk találni. Nézzük meg Magyarország rövidtávú gáz alternatíváit, a Krk-szigetet és a nyugati reverse flow-t. Gáznál a rövidtávú helyzet más. Itt nem egyetlen nagy vezetékpótló válasz van, hanem 2 gyorsan használható láb. Az első a horvátországi Krk-szigeten található LNG terminál. Magyarország már ma is hoz be gázt Horvátország felől. Az OSW 2024-ben ezt évi körülbelül 1 milliárd köbméterre tette. A terminál 2025 végére jelentősen bővült. Az LNG Hrvatska szerint
A Krk terminál maximális kapacitása 3,9-ről 6,1 milliárd köbméterre nőtt. A teljes fejlesztés értékét pedig horvát források 46 millió euróra tették. És ez egy regionális beruházás, nem kizárólag magyar projekt, de Magyarország számára közvetlenül használható. A második rövidtávú láb a nyugati irány. Vagyis az Ausztria felől az olasz, német, illetve globális LNG piacra támaszkodó reverse flow. Azaz, amikor a vezetéken keresztül nem kelet felől nyugat irányba, hanem nyugat felől kelet irányba történik a szállítás. Számos forrás írta, hogy Ausztria számára ezek az alternatív útvonalak rendelkezésre állnak, és ebből Magyarország is profitálhat. A magyar állam maga is elkezdett ilyen szerződéseket kötni. A Reuters szerint a Shell 2026-tól évi 200 millió, az NG 28-tól évi 400 millió köbmétert szállítana Magyarországnak, vagyis együtt körülbelül 600 millió köbméter per év nem orosz gáz jönne be hosszú távú szerződésekből. Ez az éves, körülbelül 8 milliárd köbméteres magyar kereslethez mérve 7,5%, tehát önmagában nem elég. De fontos, mert végre azt is bizonyítja, hogy ha akar, akkor Magyarország is tud nyugati szerződéseket kötni. Ha ezt számszerűsítjük, akkor rövid távon a látható, nevesített, nem orosz és hazai gázportfólió így néz ki. Van 1,9 milliárd hazai termelésünk. Van 1 milliárd köbméterünk Krk termináltól, 200 millió a Shell-től, 400 millió az NG-től, és ez összesen már 3,5 milliárd köbméter. Ez az éves 8 milliárdos keresletnek körülbelül 43%-a. Már itt is látszik, hogy a teljes magyar gázigény majdnem felét össze lehet rakni úgy, hogy abban nincsen új orosz molekula. A maradék még mindig nagyon sok, de a kép már most sem az, hogy semmi nincsen az orosz vezetéken kívül, hanem az, hogy a portfólió még nincs eléggé felnagyítva. Mik a középtávú gázmegoldások? Románia és Azerbajdzsán. A magyar gázleválás valódi fordulópontja nem rövid, hanem középtávon jön. Az első nagy lehetőség neve Neptune Deep, vagyis a román fekete-tengeri offshore gáz. Az OMV Petrom és a Romgaz szerint a projekt összköltsége legfeljebb 4 milliárd euró, a termelés megindulása 2027-ben várható, és a plató termelés évente körülbelül 8 milliárd köbméter lehet. Ez önmagában szintén nem magyar projekt, de Magyarországnak óriási lehetőség, mert a román rendszer földrajzilag és vezetéki logikában is közeli, és ha a román-magyar kapacitásokat, kereskedelmi szerződéseket és allokációkat rendesen felkészítik, akkor ez lehet a legfontosabb, nem orosz vezetékes gázforrás a régióban. A második középtávú gázláb az azeri déli folyosó. 2026. januárjában a Reuters megírta, hogy a SOCAR, a State Oil Company of Azerbaijan már Ausztriába és Németországba is elkezdett szállítani gázt a TAPon és Olaszországon keresztül. A Reuters szerint a német szerződés évente 1,5, az osztrák piacra pedig akár 1 milliárd köbméter mehet évente. Ez azért fontos, mert Magyarország szempontjából most először nem csak azt mondhatjuk, hogy az azeri gáz ott van valahol délen, hanem azt, hogy a közép-európai rendszerben is megjelenik, és innen már technikailag a kérdés az, milyen osztrák, olasz és regionális kapacitásokat sikerül lekötni és továbbvinni. Ha ezt még egyszerűbben akarjuk mondani, akkor a középtávú gázstratégia 3 mondatban így hangzik. A Krk az első lépés, Románia lehet a fő regionális nem orosz vezetékes gázforrás, 3. Az azeri gáz dél felől és Ausztrián át is beléphet a magyar mixbe. A magyar kormánynak itt nem fizikai problémája van, hanem stratégiai feladata. Időben szerződni, kapacitásokat lekötni, tárolót és rendszerüzemet hozzáhangolni. Ha ezt nem teszi meg, akkor 2027-ben is azt hallhatjuk, hogy nincs alternatíva. Miközben valójában csak későn mozdultak. Mik a közép- és hosszú távú olajmegoldások? Adria, finomítói változások és a harmadik láb. Az olaj esetében a stratégia 3 lépcsős. Az első lépcső az, hogy az Adria rendszer teljesen ki kell használni, és hosszú távú, stabil szerződést kell rákötni. A második, hogy a MOL-nak ténylegesen be kell fejeznie a finomítói projekteket, és 2026 végére el kell jutnia oda, hogy a Duna és a Slovnaft finomító 100%-ban képes legyen nem orosz nyersolaj feldolgozására. A harmadik, hogy Magyarországnak hosszabb távon is el kell gondolkodnia egy nyugati Transalpine Pipeline-hoz kapcsolódó harmadik olajlábon. Ez nem rövid távú projekt, de pont a cseh példa is mutatja, hogy nem lehet lecsöpörni az asztalról.
A legfontosabb, amit itt ki kell mondani. Az olajnál a drágulás valódi, de a technikai lehetetlenség narratívája túlzás. Ahogy említettem korábban, körülbelül 500 millió dollárba kerülne az átállás. Ez sok pénz, de nem valami felfoghatatlan vagy kezelhetetlen összeg egy teljes ország és egy regionális finomítói rendszer szintjén, főleg ha cserébe csökken a geopolitikai zsarolhatóság. Azt is hozzá kell tenni, hogy 4 év volt erre felkészülni. Illetve a cseh átállásnál a nyugati olaj nem egyetlen forrásból jött. 2024-ben a csehek Azerbajdzsánból, Kazaksztánból, Norvégiából és Guyanából is hoztak be olajat. Az diverzifikáció igazi értelme mindig az, hogy ne egyetlen új függés hozzunk létre, hanem több különböző forrást keverjünk. Nézzük meg, mi a helyzet a lengyel útvonallal. A válasz az, hogy elsősorban ez egy gázos útvonal, nem olajos megoldás. Lengyelország a Svinoujsce LNG terminált 2025-re 8,3 milliárd kapacitásúra bővítette, a Baltic Pipe pedig 2022 vége óta 10 milliárd kapacitással hoz norvég gázt Lengyelországba. Ez önmagában is hatalmas stratégiai változás a régióban. A lengyel-szlovák interkonnektor pedig már működik, így a rendszer északról délfele is tud gázt mozgatni. Ez azt jelenti, hogy hosszabb távon a lengyel LNG és a norvég gáz Szlovákián keresztül Magyarország számára is lehet biztonsági tartalék és kiegészítő útvonal. Fontos tisztán látni. A lengyel út nem varázsmegoldás Magyarország számára. Nem arról van szó, hogy holnaptól minden orosz gáz helyett lengyel LNG érkezik, hanem arról, hogy a régióban kialakul egy új észak-déli infrastruktúra, amelyből Magyarország is profitálhat, főleg például krízis helyzetben, szezonális egyensúlyozás érdekében, vagy például akkor, ha a román vagy a horvát út ideiglenesen szűk vagy nem működik. A magyar stratégia hibája nem az, hogy nincsen egyetlen tökéletes helyettesítő vezeték. A hiba az, hogy túl sokáig vártak arra az elképzelt, tökéletes megoldásra, ahelyett, hogy 4-5 közepes megoldásból összeraktak volna egy erős portfóliót. Mit jelentene ez pénzben? Most jöjjön a legfontosabb rész, mennyibe kerülne mindez Magyarország számára. Az orosz nyersolajról való leválás ára nem elsősorban egyetlen látványos építkezésben jelenik meg, hanem 2 külön tételben. Egyrészt a finomítói és logisztikai alkalmazkodás, beruházási költsége, másrészt a tartósan drágább beszerzési mix. A nyilvános becslések alapján a MOL csoport teljes technológiai átállása nagyságrendileg 500 millió dollárba kerülhet, miközben a nem orosz olajra való átállás éves többletterhe, a nyersolajár, a szállítás és a kapcsolódó logisztika miatt körülbelül évi 500-600 millió euró vagy dollár lehet. Ez jelentős összeg, de ennek az ára valójában az, hogy Magyarország kilép a legnagyobb geopolitikai olajkitettségéből, és egyetlen politikai fegyverként használt forrás helyett több, piaci alapon versenyeztethető beszerzési lábra támaszkodik. A gáznál a kép szétterültebb. A rövidtávú magyar diverzifikáció egy része nem nagy hazai építkezésből áll, hanem kapacitáslekötésből és szerződésből. A Krk terminál teljes regionális bővítése 46,1 millió euró nagyságrendű projekt volt. A plusz modul 23 millió euróba került. A cseh TAL plusz 52-64 millió euró volt. A Neptun Deep kicsit más nagyságrendű, és egy teljes térségi game changer. Ennek a fejlesztése 4 milliárd euró volt. A lengyel Danszki FRSU-hoz, tehát tároló és regázosító egységhez kapcsolódó onshore hálózati részre pedig 2025-ben 600 millió dolláros hitelt jelentettek be. Vagyis a régiós energiadiverzifikáció nem filléres, de nem is valami science fiction. Valóban nagy tételek, a Fekete-tengeri és LNG fejlesztések, míg a közép-európai cső és finomítói fejlesztések sokszor több 10, néhány 100 millió eurós kategóriába esnek. És ezek nem Magyarország által fizetendő projektek. Ha csak a legátláthatóbb publikusan beárazott elemeket összeadjuk, a Neptun Deep 4 milliárd eurója, a Krk 46 millió eurója, a cseh TAL Plus 64 millió eurója, a MOL 500 millió dolláros finomítói fejlesztése, a lengyel FRSU onshore 593 millió dolláros fejlesztése, akkor nagyjából 5,2 milliárd euró vagy dollár regionális beruházási nagyságrendet kapunk. Csak hogy ez nem Magyarország egyedüli számlája. Ez regionális infrastruktúra, amely több országot szolgál. Magyarországnak ebből az a feladata, hogy gondolkodjon, hogy bekösse magát a létrejövő rendszerbe, és ne szigetként, hanem csomópontként létezzen. Nézzünk meg egy reális leválási forgatókönyvet. Az első fázis 0-tól 2 év távlatban, olaj esetén az Adria vezeték maximális kihasználása, a finomítói projektek befejezése,
hosszú távú JANAF szerződés kötése. Gáz esetén a krük kapacitás bővített lekötésére kerülne sor. Osztrák reverse flow szerződéseket kell kitárgyalni, Shell és NG kontraktusokat kell beépíteni, illetve magas tárolói fegyelmet kell gyakorolni, és ahol lehet, fogyasztást kell csökkenteni. Csak ebből is látszik, hogy a magyar rendszer több lábra állítható. A második fázis 2-5 éves távlatban azzal kezdődik, hogy belép a román Neptun Deep termelése, nő az azerbajdzsáni molekulasúlya Ausztriában és a déli folyosón, a krük bővítés teljesen működik, és ha a magyar fél okosan tárgyal, akkor 2027-2028-ra a mostani orosz gázmennyiség jelentős része kiváltható. Egy egyszerű illusztratív számpélda. Ha 8 milliárdos éves gázkereslettel számolunk, akkor 1,9 milliárd köbméter hazai termelés, 1,5 milliárd köbméter krükterminál, 600 millió Shell és NG, 1,5 milliárd köbméter romángáz, 1 milliárd köbméter osztrák, azeri és nyugati beszerzés, plusz 1,5 milliárd energiahatékonysági és keresletcsökkentési megtakarítás, az összesen 8 milliárd köbméter. Nyilván ez egy nem előre aláírt valóság, hanem egy műszakilag és kereskedelmileg elképzelhető portfólió. A lényeg az, hogy a teljes kiváltáshoz nem egy cső kell, nem egy vezeték kell, hanem 6 különböző tétel összeadása. 5 éven túli távlatban elkezdődik a harmadik fázis. Itt érdemes lesz vizsgálni egy harmadik, nyugati crude lábat, a Transalpine Pipeline-hoz kapcsolódó nyugati útvonalat. Erről nincsen kész magyar megvalósíthatósági szám, ezért nem lehet pontos árat mondani rá, de a cseh példa is azt mutatja, hogy ilyen beruházás értelmezhető és stratégiai haszna nagy. Hosszú távon a magyar energiabiztonság nem abból fog állni, hogy orosz olaj is kész, hanem abból, hogy van egy déli olajláb, van egy nyugati olajláb, déli LNG láb, van egy román gázláb, nyugati reverse flow, északi vészhelyzeti kapcsolat, plusz nagy tárolói tartalék, ami szerencsére már most is rendelkezésre áll. Ez az a struktúra, amire már rá lehet mondani, hogy modern, európai energiabiztonság. A végső tanulság nagyon egyszerű. Magyarország leválása az orosz olajról és gázról nem ingyenes, és nem is kockázatmentes. De az a történet, hogy ez fizikailag lehetetlen, vagy hogy egy szárazföldi ország nem tehet semmit, egyszerűen nem áll meg, egyszerűen nem igaz. Csehország olajban megmutatta, hogy lehetséges. Ausztria gázban megmutatta, hogy későn is lehet irányt váltani. A régióban most is épülnek és bővülnek azok a folyosók, amelyekből magyar leválási portfólió összeállhat. A valódi kérdés ezért már nem az, hogy van-e technikai út, hanem hogy van-e politikai akarat, van-e időben lekötött kapacitás, van-e befektetés, és van-e hajlandóság elfogadni a rövid távú többletköltséget a hosszú távú biztonságért cserébe. Mert az orosz energia sokáig kényelmesnek és olcsónak tűnt. Csak hogy a geopolitikai számlát mindig utólag küldik ki, és az elmúlt évek, az elmúlt hónapok pontosan azt mutatták meg, hogy ez a számla mindig sokkal drágább, mint egy időben elkezdett diversifikáció.